Kisfiú a fogorvosnál. Péter ma nagyon izgatott, mert fogorvoshoz megy. Anyukája mellette áll és megnyugtatja. Ne félj, minden rendben lesz. A fogorvos mosolyog és kedvesen köszön. Péter leül a nagy székbe, és kinyitja a száját. A fogorvos megnézi a fogait. Erős és egészséges fogaid vannak, mondja az orvos. Péter örül, hogy nem fájt. A végén egy kis ajándékot kap, egy új fogkefét. Péter boldogan hazamegy, és elmeséli a történetet a kiskutyájának.